Boldog házáról. Nevem, Biztem, Bán Zoltán, főfény vagyok a javában. Hallottam itt egy gyönyörű párról, miattuk jöttem ide a messzi tájról. Feladatom az, hogy itt ne legyenek gondok, azért hát szépen kérem, tegyék azt, amit éppen majd mondok. Beszédem után állnak majd fekves sorba, hogy az út mentén senki sem menjen a porba. Hogy jövőre is tudjunk menni lakodalomba. Utána indulunk vissza ide, a Tölgyes járdába, és jó nagy lakodalmat csapunk, mert itt enni-inni bőségesen kapunk. És hát a Pezsgő zenekar is várja itt a népet, hogy a város végéig hallatszék az ének. És kinek hangjából énekre nem telik, az majd a nász néppel táncolhat reggeli. Remélem nem fognak bennem csalatkozni, de az ifjú párral együtt hajnalig fognak mulatni. Üdvözlöm a háziakat! Tisztelt Hőlegényi Nászmenyasszony, kedves vendégsereg! Engedjék meg nekem, hogy szólhassak mostan, én mondhassam el a meghatóan szépet, Hőlegényünk helyett a búcsúbeszédet. Kedves édesapám, magányos életemnek vége nem sokára, fölváltom édes, kedves, kites párra. Mielőtt azonban az atyai házból végleg kilépek, illő tisztességgel bocsánatot kérek. Bocsássál meg nekem, kedves édesapám, a megbántottalak életem folyamán. Legyen minden napot fénylő, mint a tavasz, ajkadról ne halljék, se bú, se panasz. Ne mutassál utat atyai áldással, hogy boldogok legyünk szerető párommal. Gyermeki szívemet itt hagyom tenéked, kedves édesapám, az Isten legyen vele! Kedves édesanyám, tudom, mint szerettél, mint gyenge virágot ápoltál s neveltél. A jóra tanítottál, a rosszól féltettél, most eljött az idő, hogy szárnyamra eresszél. De mielőtt útnak indulok, elmondom szíven forró kívánságát. Adjon az Isten neked nagyon hosszú békét, soha el ne érjed boldogságod végén. Még életedet, e világon éled, gyermeki szeretetem öleljen át téged. Sokon meg a bőségem. Kedves testvérem, hozzád fordulok, fájó szívvel immár tőled búcsúzom. Amilyen sűrűn hull az egek harmata, akép szálljon rátok, férjeddel Isten áldása. Ahány bimbó fakad tavasszal a fára, juttasson az Isten benneteket annyi légórára. Én most indulok utamra, ti néktek minden jót kívánva. Most pedig a vőlegény barátait kérném szépen, hogy jöjjenek már ide. Jöjjünk ide előbbre akkor, jó? Csak a barátok, csak a barátok. A barátokat kérnék szépen ide. Kedves hőlegényünk, a barátok szeretnének hozzád szólni. Még egyszer mondom, a barátok szeretnének hozzád szólni, a magyar hangjuk én vagyok. Hőlegény barátom, könyvben ázik szemünk. Ha te most megnősül, mi lesz mi velünk? Szomorúan nevetünk majd rajtad, mikor évek múlva lia miatt káronkodik ajtad. Bánatunkba összejöttünk, kedélyes cimborák, hogy Attilának megtartsuk a legény búcsúját. Részben meg egy szent misét is megrendeztünk neki, legalábbis a mise bort ugye sűrűn itta mindenki. Illő komolysággal Attilát körbevettük, és a házas életre igen jól felkészítettük. Elmondtuk neki, hogy a tisztességére nagyon-nagyon vigyázzon, inget, gatyát, zoknit soha se vasaljon. Ellenben minket a kocsmába sűrűn látogasson, de élete párjához mindig tű maradjon. Ősülj meg, hát drága barátunk, mi is ezt kívánjuk, hiszen a házasság igáját már is a nyakadon látjuk. Kívánjuk, hogy hosszú legyen ez a járom, ha már egy papus férjel többlek ezen a nyáron. Kívánjuk, hogy vőlegényünk is viselje a sorsát, és találja meg párjában élete igaz boldogságát. Köszönjél a barátok! Thank you.
kipíteni. Itt a klubban. A klubban. Majd az a kérdés. Önismirat mára a boldogság napja, kiki a részét belőle megkapja. Istennek nevébe léptem be a házba, köszöntöm most újra, ki küszövét járja. Adj Isten gazdura, minden jót kívánok, én a tisztes házból nagy adományt várok. Mert van nékünk egy pávafarkú, magányos galambunk, annak párja kéne, néked ezt elmondom. Azt is megtudtuk, hogy a házi néni az ő kis galambját mennyire becézi. Megtetszett nekünk ez a magyar begyes, a páva farkúval hagyd legyen majd jegyes. Most, hogy a házi néni később megismerje, aranygyűrűikkel lesznek megjegyezve. E ház lakóinak szívemből kívánom, padlásukra minél több kis galamb majd szálljon. De akiért mi jöttünk, sehol sem látom, mennyasszony asszonyom, jöjj ki a kértemért, a mi seregünk nagy fáradozásáért. Adják ki a mátkát, legyenek szívesek, várja őt a vőlegény nagy türelmetlenségbe, szánják meg szegény, már ne szenvedtessék, a mennyasszony karjába vezessék. Kedves örömapa, hozza ki a mennyasszony. Kiadjuk. Engedjük már itt el az örömapát, jó?